gyakorló eszközt alkalmazunk, amit ezen a nyáron használtunk, éhezünk politikus házánál, vonulunk autókkal, vonulunk gyalogosan, gyalázunk bankokat. Az éhségsztrájk valódi éhségsztrájk, ez a résztvevők csak vizet vesznek magukhoz, kérjük, hogy akik jönnek látogatni, ezt tartsák tiszteletben. Tisztelt miniszterelnök úr, bizonyára értesült arról, hogy 2013. szeptember 3. napján 9 órától 72 órás éjszakáig nem fogadjuk el a gyakorlatilag csalókkal, buzsorásokkal, tárgyal, bűnözőkkel, nem tárgyalni szoktunk, hanem a bűnözőket börtönözni kell. Nem fogadjuk el, hogy bár a kormány részével többször elhangzott, hogy csalás történt, és a szerződések hibásak, mégis folynak a végrehajtások, kilakoltatások. Nem fogadjuk el, hogy ismét a lakosság kárára a bankokat kívánják menteni, bármilyen megoldás, ami oda vezet, hogy a bankoknak további követelésük lehet, elfogadhatatlan, mert hatalmas károkat okoztak bűncselekmények elkövetése által. Az emberek nagy része nem is tudna már fizetni, nem tudnak, mert a jogtalan megemelt törlesztők által kifosztották őket és az egész gazdaságot. Nem fogadjuk el, hogy újból adóforintokat kívánnak felhasználni a helyzet rendezésére. Követeljük a végrehajtások azonnali leállítását, a devizahitelek teljes eltörlését, az átvert emberek kártalanítását, a felelősek felelősségre vonását, a megoldást az alábbiak szerint javasoljuk. Ezzel a kifosztókat terheli minden költség és kártalanítást kapnak az emberek és az állam is. Első pont. A devizahitelek teljes eltörlése minden nemű kapcsolódó követeléssel együtt. Kettő, a bankok fizessenek a folyósított összegnek megfelelő kártalanítást minden hitelszerződés után oly módon, hogy a folyósított összegből még vissza nem fizet összeget, az állam kapja egy szociális alapot és a maradékot, vagyis a banknak bármilyen jogszíven fizetett összeget az adós készpénzben adó is járulék mentesen. Három, minden a termék bevezetésekor felelős pozícióval lévő bank alkalmazottat, politikus felügyeleti szervezet vezetőjét közjegyző csalás büntette miatt vonjanak. Felelősségre hajtó kívül minden olyan banki alkalmazottat, banki jogász, bírót, közjegyzőt, politikus végrehajtó, stb., akik nem emelték fel a szavukat a devizahitelek eltörlése mellett, és jelen pillanatban is részt vesznek az emberek megtévesztésében, bűnpártolásért vonjanak felelősségre. Négy, vizsgálják fel a forinthiteleket, azok jogszerűségét, változásait, és szükség szerint menjünk vissza az első ponthoz, a forinthitelekkel kapcsolatban. Ezt a levelet és a követeléseinket nem kívánjuk petíció formájában átadni, ellenben szívesen látjuk három nap alatt egy egyeztetésről, többek között ezeket a kérdéseket is átbeszélhetjük. És akkor most felhívom önöknek Bóka Lászlót. Azt mondja 06 39 2. Ma 5-e van. Ez holnap este 6 óráig tart. Fiala János vagyok, jó reggelt. Lehet? Elolvastam azt, amit az Index írt, csak az egyszerűség kedvéért, tehát hogy hogyan engedélyezték végül is ezt a demonstrációt, függetlenül a terror elhárítási központ nem volt ettől elragadtatva, és felolvastam azt az e-mailt, amit a Nimród Szövetség nekem írt, és amelyben benne volt az a levél, amely tartalmazza a pontokat, illetőleg azt is, ez egy kicsit meglepett, hogy ezt nem akarja petíció formájában átadni, ellenben szívesen látják a három nap alatt az egyeztetésre a miniszterelnököt. Legelőször is, miután ön egy ember, legyen szíves, mutatkozzon be, és mondja meg, hogy ön kicsoda. Én Tóka László vagyok, nem adom a házamat mozgalomnak az egyik szervezője. Egyébként micsoda? Hány éves foglalkozása, családi állapota? Igen. 43 éves vagyok, ingatlan közvetítéssel foglalkozom, három gyermek és egy szép feleség, akik körülöttem vannak, és felesétáltunk mi is ebbe a devizás. Ez egy civil mozgalom, vagy ez menet közben politikai ízt is kapott, ez a nem adom a házam? Nem tervezünk politikai pályát, de ez ugye mindig a pillanat dönti el. Elég sokan próbálnak rávenni. De arról beszéljük, ami van. Magával az ingatlan közvetítéssel mióta foglalkozik? 2003 óta. Tehát nem tegnap kezdte? Nem. És nem is a válság után kezdte? Olyan, mintha csipognánk, most nem hallottam a kérdést. Biztos csipogott is. Tehát azt mondom, hogy nem a válság után kezdte, voltak talán jó évei is. Bizony, azért ott volt jó néhány jó év, igen. Hogyan jött létre a mozgalom? Most hogy készítettünk egy videót, amikor láttuk, hogy itt töketlenkedés folyik a kormány részéről. Várnia kell, mert el kell mondani, hogy mikorról van szó, mert hogy a töketlenkedésről melyik hónapban, melyik évben, hol tartunk? Igen, már a tavalyi év. Mi igazából ebbe az egész történetbe úgy harcosként tavaly augusztusától folytunk bele, amikor nem sikerült megegyezni a bankunkkal.
itt most egy személyes történetről van szó. Ez egy személyes. Akkor legyen szíves, meséljen ezt a személyes történetet is olyan mélységig, amilyen mértékig lehet, és nem túl intim. Én azt gondolom, hogy ebben itt már semmi intim nincs, minden nagy közönség előtt zajlik. 2006-ban felvettünk a Sopron Banknál 20 millió forint kölcsönt. Ott az egyeztetésen arról beszélgettünk, hogy mégis ez változhat-e, ennyi marad-e. Ott azt mondta az ügyintéző, hogy ez max 165-ig mehet fel a svájci frank, mutogatott grafikonokat, lássa meg, hogy ez egy stabil... Ez egy lakáshitel volt? Ez egy lakáshitel volt, építettünk egy házat így. Előtte mi? Tehát ez valójában, ez egy nagy család? Hányan vannak? Előttem vagyunk, igen. És valójában az előző lakást szerették volna egy másikra cserélni? Így van, eladtuk az előző lakásunkat, az egy kisebb lakás volt, és ahhoz vettünk fel kölcsönt, meg... Egy szerethető lakás született ebből a pénzből? Ebből egy nagyon szerethető lakás született. Jó, akkor menjünk tovább a történetben, igen? Így van, és akkor ott, miután nagyon kedvező volt a feltétel, megkérdeztük az ügyintézőt, hogy akkor, hogyha ez ennyire jó, ez biztos így marad, de azt mondta, tuti így marad, és akkor mi lenne, ha építenénk még egy házat a gyerekeknek, és kiadjuk bérbe, és majd a bérleti díjból fedezzük a törlesztést, és ő azt mondta, hogy nagyon jó ötlet, és újabb 15 millióban meg is állapodtunk. Magyarul 35 összesen. Így 35 összesen, így van, vettünk még egy telket, építettünk még egy házat. Ezt elvileg meddig kellett volna visszafizetni időben, ez egy meddig szóló hitel volt? Mind a kettő egy 20 éves történet. Ugye úgy gondoltuk, hogy addigra vagy nekünk jó lesz a kisebbik ház, és a gyerekeknek marad a nagyobb. Vagy hát ugye erre sok verzió lehetett volna, vagy a gyerekek életkezdéséhez valamelyiknek jó lett volna az a ház. Gyakorlatilag az akkori konstrukcióval ez úgy tűnt, hogy egy jó befektetés, és ebben megerősített többször is az ügyintéző, hogy ezt tudni így nekünk jó lesz. Sőt, előre vázolta azt, hogy milyen jó lesz, amikor belépünk majd az eurózónába, akkor meg aztán teljesen stabil lesz, ugye akkor 2006. A mai logikával beszélgetünk, akkor azt kérdezem öntől, hogy ma úgy mondaná, hogy önt akkor ott, vagy önöket ott akkor átvágták? Mindenképpen átvágtak. De én azt kérdezem öntől, hogyha azt a szerződést, amely nincs előttem, és nem is lenne szerencsés, én nem vagyok egy Csányi Sándor, tehát a tekintetben, hogy ő hogyan beszél, de vizet a hitelesekről, miközben banktitkot képez az ő személyes adatuk és létük egyáltalán. Tehát ebben a tekintetben csak szerettem volna jelezni, aztán beszélek a Koppány csoporttal is, ahol ugye személyes megjegyzést tett. Tehát most ott tartunk, hogy ez a szerződés egyébként, ha akkor ügyvéd elé került volna, ön nem ügyvéd? Én nem. Akkor mit gondol, hogy ügyvéd egyébként talált volna rajta kifogást magyarul, hogyha ön most azt mondja, hogy átvágták, vajon a mai eszével, ha ezt mondja, vajon az akkori eszével miért nem mondta ezt? Hát mert nem láttuk ezeket a kiskapukat benne, nem láttuk azt, hogy... De ezek legális vagy illegális kiskapuk voltak? Elbújtatták benne a veszélyeket a szerződésbe, mint ahogy ugye nagyon sok ember, aki nem ért egy szerződéshez, az megkérdez egy szakember. Jelen pillanatban ott a bank volt a szakember. Ez olyan, mint amikor elmegyek az orvoshoz, és az orvos... Ne menjünk messze, most úgy beszél, mintha én beszélnék, én szoktam. Van egy konkrét témánk, nem kell más példát venni, de majdnem lehetne műsorvezető ebben a műsorban. Azt kérdezem öntől, hogy ez egy objektív vagy szubjektív dolog? Mármint, hogy átvágták önöket. Hát ebben vannak objektív dolgok bőven, és vannak olyan dolgok, amik áttételesen bizonyíthatók. De valójában mi kellett ahhoz, hogy ön erre rájöjjön, hiszen ön a tavalyi évet jelöli meg, most 2013-ban, 2012-hez kötötték 2006-ban, eltelt durván 6 év, és ön abban a hiszemben volt, hogy hát ez egy nagyon gáz szituáció, de nincs átvágva. Mi változott tavaly? Nem, azért már 2009-ben mi elkezdtünk a bankkal küzdeni, csak tavaly volt a személyes egyeztetés, tehát 2009-ben azt tűnt nekem fel, hogy amikor év végére ugye jelentősen erősödött a forint, tehát a svájci frank árfolyama 200 forintról visszament 170 körüli összegre, akkor feltűnt, hogy nem csökken a törlesztő részlet. És felhívtuk a bankot, hogy mégis hogy van ezzel, leveleztünk egy kis ideig, és aztán közölték, hogy ja, hát közben mi kamatot emeltünk. Tehát ugye azért nem csökken a törlesztő részlet, mert amennyivel csökkent volna, azt beleesztették egy ilyen nem tervezett kamat emelésbe. Ugye ez volt az első dolog. Én azt kérdezem öntől, mert nem érdemes végigmenni a történetem, miközben nyilvánvaló, hogy az ön esetében ez egy nagyon fontos dolog, de abban a küzdelemben, amit ön a bankkal folytatott, meddig jutott el ahonnan? Hát én innen, hogy felvetettük ezt, hogy hát miért nem csökken a törlesztő, hiszen amikor... Érte el részsikereket?
Nem, abszolút elutasítóak. De semmilyen, tehát ez a küzdelem, ebben a küzdelemben, amiben ön folytatott egy harcot a Sopron Bankkal, ott minden egyes csatát elvesztett? Hát azt nem mondom, hogy elvesztettük, mert ugye nincs elvesztve. Igazából inkább kökendiek voltak, és meg se próbálták megérteni a helyzetet. És így borult ki a Vili tavaly augusztus 6-án, amikor egy személyes egyeztetésre került sor, ahol az volt a téma, tehát azért mentünk el hozzájuk, hogy akkor találjunk egy megoldást. Ehelyett ők üvöltöztek velünk, fenyegetőztek, hogy elveszik a házunkat, meg még a gyerekeket. Önök azok közé tartoznak, akik törlesztenek, vagy azok közé tartoznak, akik nem törlesztenek? Mert mi ott tavaly áprilisban ezt abba hagytuk, ugyanis akkor a bank egy újabb kamatemelést küldött meg nekünk. Azt mondták, hogy azért emelik a kamatot, mert a végtörlesztésen sok veszteségük volt. Ezért most nekünk kamatok emelnek, de ugye mi nem végtörlesztettünk. Ez egy milliós nagyságrend? Feltételezésem szerint nem mondjon összeget pontosan, vagy több milliós összeg, amivel tartoznak önök jogosan, vagy alaptalanul megfelelő rész aláhúzandó a banknak? Persze, hát több milliós összeg, hogy ne. Hát minden szerintünk mi nem tartozunk a banktól. Tavaly augusztus óta történt-e bármi, vagy bármely pillanatban feltűnhet önnél egy végrehajtó, vagy végül is önök hogy élik e tekintetben a hétköznapjaikat? Igen, hát ott ugye augusztus után felgyorsult. Elnézést, ön egy budapesti honpolgár? Tököli, Tököli. Nem messze Budapest. Jó, tehát nem soproni. Nem soproni. Tehát gyakorlatilag ott felgyorsultak az események, a bank felmondta a szerződést viszonylag gyorsan, majd elindított egy végrehajtást. Mi ugye közben kezdeményeztünk egy pénzügyi béköltető testületet, ahol a testület elnöke már az elején megígézte, hogy ő bizony lát hibát a banknak a kamatemelési stratégiájában. Aztán ez nem ment tovább ez a dolog, mert ugye addigra kiderült, hogy elindult a végrehajtás, és ugye mivel elindult a végrehajtás, így már a pénzügyi békeltető testület nem illetékes a dologban, bíróságra tartozik. És ez egészen addig tartott, amíg ugye most augusztusban a bíróság felfüggesztette a végrehajtást, ezt ügyvéd nélkül csináltuk meg mi magunk. Mire való tekintettel? Még egyszer, bocsánat, csak... Mire való tekintettel? Hát nagyon sok helyen megtámadtuk a szerződést, illetve iratkoztunk a szerződés semmiségére, és a bíróság november végére tűzte ki az első tárgyalást, és amíg nem születik meg a döntés, addig felfüggesztette a végrehajtást. Azt kérdezem öntől, és nem akarom igazán megvezetni, csak azt kérdezem, hogy mint ingatlan nos, vajon hány olyan üzletet hozott létre akaratlan, amelyben ön asszisztált ilyen ügyletekhez, miközben ön egyébként személyesen nem akart volna ehhez, de hasonló helyzetbe jutottak emberek, mint ön. Ez vajon eszébe jutott-e már? Gondolom, igen. Persze, hogy eszembe jutott. Sokat. Tehát ebben is semmi titok természetesen. De ez ügyben ön érez-e bármilyen lelkiismeret furdalást? Hát ha nem állnék be a harcba mások segítésére, akkor igen. Tehát akkor egy szarolatnak tartanám magam. De ugye mi most tettük. Mennyire későn ébredt? Vagy azt is kérdezhetném, és ebben sincsen semmiféle korholás, ha magamból indulok ki, akkor teljesen meg is értem, hogy a saját példája kellett ahhoz, hogy mások példáján is elgondolkodjon, miközben azok a kliensei voltak akár. Ez mindenképpen kellett, én azt gondolom, hogy az, hogyha mi most tavaly sikerül megegyezni a bankkal, ugye mi akkor a banknak egy nagyon nagy lelkű ajánlatot tettünk, az egyik ház legyen az övéké, a másik marad a miénk, és felejtjük el egymást egy életre. Ez gyakorlatilag felért volna egy bírósági semmiségi ítélettel. Ugye mivel erre így válaszoltak, ahogy már jeleztem, így elindultunk a harcban. És ön egyébként jelenleg is ingatlan üzletben van? Igen, persze. Azt kérdezem öntől, hogy mikor jött létre a mozgalom? A mozgalom az most márciusban, idén márciusban jött létre. Mi hozta létre? Hárman hoztuk létre, a Pilmaier András és a Timmerman Péter keresett meg engem Unavarsányból, amikor látták a videónkat, a családdal kitettünk egy videót, hogy nem adjuk a házunkat, és kitettük a házunkra is egy plakátot, azóta is kint van, hogy mi nem adjuk oda a házunkat, bármi is történjen, mert nem tartjuk jogosnak ezt. De valójában azt kérdezem, köszönöm, hogy ezt elmondtam, ez egyáltalán nem volt felesleges információ, de mi hozta létre? Mások segítése, mi a cél? Mi már előtte is jártunk demonstrációra és segítettünk, aki hozzánk fordult. A cél pedig az, hogy minden embernek megmaradjon az otthona, elszámoltassuk a csaló bankokat, rákényszerítsük a politikát arra, hogy bebörtönözze. Az teljesen nyilvánvaló, hogy itt csalás történt?
teljesen nyilvánvaló, igen. Maga a petíció szövege az inkább politikaira emlékeztet, mint egy civil mozgalomra, szóval van benne egy ilyen ártatlan lelkesedés, ami talán inkább a 10-20 évesekre jellemző, mint a 40 évesekre, szóval az összes rossz ember büntessék meg, az összes jó ember pedig jusson el a mennyországba, de emiatt most én nem fogom önt kárhoztatni, ez érzelemfelkeltésre alkalmas, hogy ementén egyébként lehet-e létezni, felül volnának kétségeim, de mitán ez egy olyan lelki állapotot eredményez, amiben ön van, amiben az embernek ezt, tehát én nem vagyok, ezért maximálisan megértő vagyok az ön személye és a mozgalma iránt, függetlenül attól, hogy nem biztos, hogy mindenben ugyanígy követném önt. Azt kérdezem öntől, hogy magának a mozgalomnak az élete azt követően, hogy ezt márciusban, ha jól emlékszem, létrehozta, hogyan alakult? Hát mi minden héten találkozunk jó néhány emberrel, egyrészt a régi tagokkal, vagy az állandó tagokkal és újakkal is, ahol erről a devizahiteltől való menekülésnek a jogi és a... De ez egy jogsegélyszolgálat? Ez micsoda? Nem, mi nem csinálunk jogsegélyt, bár kapcsolatban vagyunk más jogsegélyszolgálatokkal is. Mi egész egyszerűen azt próbáljuk megmutatni az embereknek, hogy ők maguk a saját erejükből is ki tudnak ebből a dologból mászni. És mi ez az önerő? Ami imáron nem egy pénzügyi önerő, mi ez az önerő? Ez az önerő, hogyha egy kicsit nekiáll tanulni a jogot, ami a neten most nagyon jól fellelhető, és jól beleássa magát, akkor én azt gondolom, egy jó pár hónap alatt annyit meg tudna tenni a legtöbb ember, hogy egyedül is képes egy végrehajtani. Ön egyébként a saját egyéni történetét nagyjából tudja prognosztizálni, vagy azért ilyen messzire nem megy? Mindenképpen én azt gondolom, hogy látszik, hogy ez merre megy ez a történet a saját ügyünkben is, és a saját ügyünk, a saját sorsunk, mások sorsa is. Tehát ön ez ügyben abszolút bizakodó? Abszolút bizakodó vagyok, ha mi szabadulunk, más is szabadul, és ha... Ez egy teljes szabadulás lesz, vagy részszabadulás lesz, vagy maga se tudja a körülményeket még? Mi a teljes szabadulásért fogunk küzdeni az utolsó. Azt én értem, de hogy vajon mi lesz a vége? Azt gondolja, hogy a bírósági ítélet ezt fogja majd megállapítani, vagy ebben fogja önt segíteni? Én azt gondolom, hogy a végén nem bírósági ítélet fogja ezt kimondani, mert hiába segítünk az embereknek, a legtöbb embernek nem lesz lehetősége bírósági. Akkor mit fog segíteni, egy politikai döntés? Mindenképpen egy központ. Magyarul, hogy akkor azért ez a mozgalom azért valamilyen módon a politikát egyébként nem sátorozna jelenleg a miniszterelnök háza előtt. Azt kérdezem öntől, hogy ez a mozgalom nagyjából hány tagot számlál, egyáltalán hogyan működik? Mi nem regisztráltuk a tagjainkat, nincs is rá szükség. Azt látom, hogy egy-egy akcióban ilyen 20-40 ember vesz részt azáltal, akik miattunk jönnek. És ugye, ha mi szervezünk, jönnek más szervezetek is, ha más szervezet szervez, megyünk mi is. Tehát ugye ezt így csináljuk, és ebből jön össze mindig az adott létszám. Mi a cél most ott a Cinege utcában? Egyáltalán a körülményeket legyen szíves, valamelyest írja le. Hát ma este már 11-en aludtunk itt. De ez egy sátor, vagy hogy képzeljem? Én magát a Cinege utcát ismerem, nincs tőlem nagyon messze, mert a miniszterelnök ház előtt soha az életemben nem mentem el, bár éreztem magamban késztetést. Hát szívesen látjuk egyébként, holnap itt leszünk, holnap délelőttig. Egy sorsátor van felállítva, naptól, széltől, esőtől védendő minket, és egyébként itt vagyunk bent, hol a sátorban, hol mellette, hol az úton, attól függ, hányan vagyunk fönt. Így beszélgetünk, gyakorlatilag ugye ez most egy csendes demonstráció holnap reggeli, holnap reggel pedig több szervezet érkezik ide, és beszédek fognak elhangozni a helyzetről, a szabadulásról, az összefogásról. Önök azért vannak ott, mert azt gondolják, hogy a megoldás kulcsa Orbán Viktor kezében van? Mindenképpen a... Ugye Orbán Viktor jelenleg Visegrádon van egyébként, vagy legalábbis elvileg ott kéne, hogy legyen, mint ahogy holnap is ott lesz, meg hogy tegnap utazott el. Volt-e egyébként arra esély, hogy önök találkoznak a miniszterelnökkel, aki egyébként elvileg ugyanúgy közlekedik haza, mint ön vagy én? Bár kétségtelen, hogy én ritkán szoktam minden nap mikrobuszból kiszállni, de ennek a jelentőség azért 10-es skálán inkább 1-es. Tehát mekkora reális esélyt fűztek ahhoz, hogy találkozhatnak a miniszterelnökkel? Biztunk benne, hogy találkozunk vele. A feleségével többször találkoztunk, és a gyermekeivel. A miniszterelnökkel nem. Tehát vagy egy másik bejárata is van a háznak, vagy nem jut haza. A szemükben mi ült akkor, amikor beszéltek, vagy önökre néztek? Én azt gondolom, hogy sokkal jobb volt a hangulat, mint amikor Kövér Lászlónál csináltuk ezt, tehát ott a család más szemmel nézett ránk.
mindenképpen egy... Ez egy nyomásgyakorlási eszköz, ez egy érzelmi ráhatás, minek tudjam azt be, hogy különböző politikusok ház előtt önök letáboroznak? Nyomásgyakorlási eszköz. De azért ön is tapasztalja, hogy akár ennek a hatására, akár ettől függetlenül a dolgok lassan haladnak valamilyen irányba, szándékosan nem mondom, hogy előre, mert én ezügyben megmondom önnek őszintén, nem tudom, merre van az előre és a hátra. És azt is megmondom, hogy miért. Mert én ezzel a történettel, amiről ön beszél, és amit alapvetően megkülönböztet, hogy önnek személyes, nekem nem, de a környezetemben igen, de engem nagyon foglalkoztat, egyetlen egy dolog gondolkodtat el. Az pedig az, hogy abban ugye megegyezhetünk, hogy 5 meg 5 az 10. Ebben ugye egyetértünk. Ez így van. Na most ebben a történetben engem az gondolkodtat el, hogy miközben számomra mérvadó és okos emberek, legyenek ezek politikusok vagy közgazdászok, valamelyik évben valamit mondanak, majd ahhoz képest mondjuk olyan dolgok miatt, mint amit ön szervez, látható módon van elmozdulás. Hogy ő most egy szimpatikus ember, vagy nem szimpatikus ember, ez totálisan lényegtelen az 5 meg 5 szempontjából, ebben ugye egyetértünk. De ha a politika egyébként azt mondja erre, vagy a közgazdászok, vagy a bankárok, hogy Póka úr miatt, vagy önszemélyesen persze nincs kimondva, a dolog lehet, hogy 11 vagy 9, akkor egész egyszerűen elgondolkodom. Én nem azt mondom, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy előtte a közgazdászoknak volt igaza, és most se azt mondom, hogy önnek van igaza. Sőt, egyetlen én igazságról nem is beszélek. Én azt mondom, hogy egy olyan ingoványos területen állunk, ami számúra korábban nem volt ingoványos, és az egész kérdés azért borzalmas, mert kiderül, hogy ez az 5 meg 5 ebben a példában nem áll helyt. Nem igaz, hogy 5 meg 5, valószínűleg egy más hasonlathoz kellett volna fordulnom, így aztán, ha önnek sok sikert kívánok, akkor abban a politika és a közgazdaság veszít, ha a politikának kívánok sok sikert és a közgazdaságnak, bár ők sem szorosan állnak egymás mellett, akkor ön ellen foglalok állást, egész egyszerűen számomra az a katasztrófa ebben a történetben, hogy miközben én azt gondoltam, hogy elmenni egy bankba az 5 meg 5, az ön története révén a szó átvitt értelmében rá kellett jönnöm, hogy bankba menni nem 5 meg 5, ha érthető vagyok. Ezt természetesen mi is így látjuk, és a legnagyobb probléma az, hogy amíg folyik a maszatolás, és ha elmozdulunk valamerre, addig emberek veszítik el a házaikat, vonják a fizetésüket, egy valószínűleg jogtalan követelés. Igen, de nagyon, ez egy utolsó mondat, egy nagyon jó mondat volt, hogy valószínűleg. Tehát én a szimpátiámmal valójában visszavonultam, mert én nézem azt, hogy itt mi történik, mert nem értem, hogy mi történik. Tehát én alapvetően kétségbe vagyok esve, mert azt hittem, hogy itt 5 meg 5 van, és onnantól kezdve, hogy nincs 5 meg 5, nem tudom, hogy mi történik. Igen, nem volt soha 5 meg 5. Tehát... Dehogy nem volt. Amikor ön elment 2006-ban, ön is úgy ment el oda, hogy 5 meg 5. Hát... Menet közben jött rá, hogy nem 5 meg 5. Nekünk igen, de a banknak nem. Tehát amiket... Ebben se vagyunk biztosak, csak feltételezzük. Amíg a beszélgetés elején mondtuk, a közvetlen és a közvetett bizonyítékok, ezek alátámasztják azt, hogy ők akkor tudták, vagy tudniuk kellett volna, hogy ez nem így van. Engem az is megriaszt, hogy az a mozgalom, amit ön csinál, az számtalan egyéb dologban elgondolkodtatja az embert, hogy van-e ez az 5 meg 5, és amikor azt mondtam, amit mondtam, az nem egy szimpátia vagy antipátia, tehát egyáltalán a devizahitelektől szenvedő ország sorsa egy országban oly mértékben bont fel evidenciákat korábban, amiről azt gondolt az ember, hogy azok vannak, hogy annak a hatása messze túlmutat azon, mint aminek kapcsán ön egyébként ezt a Nem adom a házam mozgalomat elindította, aminek egyébként a neve zseniális. Így van, egyébként így, ez abszolút így van, tehát ezen mi már azért mindig egy kicsit tovább gondolunk. Jó, ne felejts el, hogy a politikának olyan bocsánatot kéne kérnie, amivel korábban nincs tisztában, és önök nem elég, hogy bocsánatot akarnak, most menjük el, vagy én most elküld, tehát most elvonatkoztatok a felelősségre vonástól, aminek elvileg nincs is vége. Hiszen az, hogy még mi minden bukik ki, és mi mindenben kéne elnézést kérni, ki tudja, hogy ebben az ügyben hol tartunk, miközben én ennek a folyamatnak a végét közel sem látom olyan biztosan, mint ön, de nem a tekintetben, hogy önnek adnak igazat, hanem ennek egyáltalán hol van a vége? Igen, a vége az reméljük hamar van, mert ha nem, akkor itt valami el fog szakadni ebben az országban.
és akkor ott már nem biztos, hogy békés eszközök lesznek. Az embereknek elfogyott a türelme, elfogyott a toleranciája, egyre többen, egyre keményebb hangot ütnek meg, és ez nem csak hangot, hanem valószínűleg mást is. Ugye itt is a rendezvény vége az a magplakátolás lesz, mint egy utolsó figyelmeztetésként papírt helyezünk a kirakatokra. Én azt gondolom, hogy nem vagyok egyedül az országban, aki azt mondja. De azért abban tisztában van, hogy ön az ön kezében ezügyben milyen felelősség van, hogy rágyújt egy molkút környékén, tehát hogy azért vigyázni kell, függetlenül attól, hogy én az egyéni érzelmét megértem, a sok egyéni érzelmet is megértem, hogy ezeket összegzem, ott azonban már egy olyan erő jelentkezik, amivel óvattal kell bánni, és amivel kapcsolatban önnek nem biztos, hogy van tapasztalatla, mert attól, mert ingatlanban utazik, attól még mozgalmár az ember olyan nagyon gyorsan lehet, de hogy mi minden jár abban együtt, az nem biztos, hogy pillanatok alatt átlátja. Így van, ezt végig gondoltuk ezerszer, de ha mindig attól félünk, hogy mi fog történni, akkor nem fog történni semmi. És nem akarnak a politika játékszerévé se válni, miközben a politika játékszerévé válhatnak bármelyik pillanatban? Ha ez a kérdés, akkor mi nem tervezünk mondjuk pártot alapítani, tehát ami bármikor változhat, de jelen pillanatban úgy gondoljuk, hogy civilként sokkal... Ha ma Mesterházi Attila lenne a miniszterelnök, vagy Bajnai Gordon, akkor az ő ház előtt sátoroznának. Ez teljesen így van pontosan, de egyébként voltunk két héttel ezelőtt Gyurcsány Ferenc házánál is, de az egy másik jellegű demonstráció volt. Az milyen jellegű demonstráció? Az egy autós gyásznemet volt, a devizahiteles áldozatok emlékére, azt a kormánycsoport szervezte, ahol többek között Orbán Viktorhoz is szerettük volna eljutni, csak akkor a TEK lezárta, és azt nem sikerült bíróságon, hiszen időse volt rá megtámadni. Ugye itt azért vagyunk itt, mert bíróságon megtámadtuk a TEK és a rendőrség elutasítását, és ott pedig meglátogattuk, sőt Csányi Sándort is, Katai Mihályt is, meg még nem is tudom, bankvezéreket is, jelezve azt, hogy most már nem csak a munkahelyükön fogunk megjelenni, hanem bárkinek a lakásán bármikor, és a nyomást tovább fogjuk fokozni. Jó, hát tartsuk a kapcsolatot óvatosan. Én csak azt szeretném mondani, hogy óvatosan, itt nagyon furcsán vannak felfestve a sávok, hogy hol kezdődik a politika, hol van a magánérdek védelme, hol kezdődik a magánérdek sérelme. Nehezen tudnám megmondani, hogy hol van az igazság. Én drukkolok önnek, de ettől még nem vagyok bankellenes. Értem, nem is lesz mindenki, ez teljesen... Én egyetlen egy dolgot érzek ebben az egész történetben, miközben egy egész órás műsort csináltam erről egy televízióban, hogy amikor ebben az ügyben, nézze, nincs olyan, hogy tiszta vizet önteni a pohárba, mert ez olyan, mint a fekete-fehér, bár elvileg a fekete-fehér szituáció fennáll. Én azt érzékelem, hogy a politikán múlik egyebek mellett sajnos az, miközben ez nem egy politikai kérdés volt korábban, hogy ezt a kérdést relatíve gyorsan rendezi, miközben ezt a kérdést relatíve gyorsan már nem lehet rendezni. Mert egyébként annyira elszabadulnak az indulatok, hogy azok az objektív, tehát azok a közgazdasági tételek, amelyek egyébként ezt keretbe foglalták korábban, úgy fognak szétesni, mintha ez egy börtönlázadás lenne, és esnének szét a börtön falai, miközben ez nem egy börtönlázadás. Tehát ez egy társadalom kereteit fogja felfeszíteni, miközben egyéni érdeksérelmek voltak, és messze túl fog mutatni azon, mint ami egyébként történt, és sajnos pontosan azt mutatja, hogy Magyarország milyen állapotban van, független attól, hogy ez honnan indul ki. Igen, ez nem csak egyéni érdeksérelem, ez már társadalmi érdeksérelem, mondok egy rövid példát rá. Egy átlag családnak ilyen 50 ezer volt a törlesztő részlete, amikor elindult az ő devizahitele. Ma ugyanez a család 100-150 ezer forintot kellene fizetnie a banknak, vagy fizeti is, és ezt éveken keresztül tették nagyon sokan. Ez azt jelenti, hogy a család 50-100 ezer forintot havonta nem a gazdaságban töltötte el. És amikor már nem tudtak venni mondjuk kakaós csigát a gyereknek, akkor a fék előbb-utóbb elbocsátott három alkalmat. Igen, én ebben nem fogok önnel vitatkozni, csak azt mondom, hogy maga a végtörlesztés például egy mérhetetlen cinikus döntése a politikának, amit szerintem egyébként nem lett volna szabad megengednie. Magyarul az, hogy ezt, és ugye ezt ugyanakkor ezt az egészet nem lehet meg nem történtté tenni, elképzelésem sincs, hogy ezt hogyan lehet rendezni. Drukkolok önnek, és nagyon kíváncsi vagyok a fejleményre, miközben nem vagyok állam és bankellenes. Nem is, mi sem vagyunk egyébként. Hát... Potenciálisan azok, és ezt nem is kell tagadni. Itt nem tudnak önök úgy győzni, hogy az állam vagy a bankszektor ne veszítsen.
És nem mondom azt cinikusan, hogy örülök annak, hogy ebből kimaradtam, mert nem lehet ebből kimaradni. Akinek nincs devizahitele, attól ugyanúgy részes ennek az egésznek, mint ön, akinek van. Erőt, egészséget kívánok ehhez, de ugyanúgy erőt és egészséget kívánok a másik oldalnak is. Kíváncsian várom a folytatást. Köszönöm szépen, figyeljen minket, fogja látni. Figyelni fogom, küldjenek e-mailt. dörö.fialajanoskukac@gmail.com, de ahogy az előzőek megtaláltak, mert ezt a Nimród Szövetség küldte, az mi? A Nimród Szövetség szintén egy civil szervezet, akik hasonló célokat karolnak fel. Rendben van, hát akkor menjenek az önök címlistájára, és köszönöm szépen. Pókolászlót hallottak.